Dick professzor úrnak váratlan akadályoztatása miatt engem kért meg, hogy a nevében nyissam meg a mai konferenciát, és hát azt szeretném mondani, hogy ez egy rendkívüli, rendhagyó rendezvény a Informatika Történeti Fórum életében. Ilyet eddig fennhálásunk alatt most csinálunk másodszor. Az első az 11 évvel ezelőtt volt a Kovács Győző halála alkalmából, és hát most mi úgy éreztük, hogy a Csántáné Tóth Edit is olyan jelentős személyisége volt a hazai informatikának, hogy megérdemli, hogy egy ilyen módon is emlékezzünk a váratlan halálára. És azt szeretném elmondani, és remélem, hogy ezt hallgatóság érzékelni is fogja, hogy itt most nem csak egy közvetlen kollégától búcsúzunk el, akit az utóbbi években nagyon hatékonyan és intenzíven együtt dolgoztunk, hanem ő a szakmai pályafutásának több mint 60 éve alatt egy csomó más területen alkotott nagyon komoly és érdekes dolgokat, és hát ezt szeretnénk most itt áttekinteni. Akkor néhány szót még hadd mondjak az Informatika Történeti Fórumról. Hát most kezdünk úgy kimászni a Covid-ból, mert az alatt se tétlenkedtünk, de ilyen jellegű emlékkonferenciákat nem csináltunk online módon, de jelenlétesen már csináltunk idén egyet a Művelődési Munkaügyi Minisztérium Számítástechnikai Intézetéről. Szándékozunk még egyet csinálni tavasszal a térinformatikáról, és előkészületben is van néhány dolog őszre, úgyhogy bízunk benne, hogy többször fogunk találkozni, és ugyanakkor viszont egyáltalán nem álltunk le a online tevékenységgel, mert a honlapunk az egyre bővül, és érdemes megnézni, és ezt ajánlom mindenkinek. No, akkor megkérem Molnár András rektor helyettes urat, hogy az Óbudai Egyetem nevében üdvözölje a